Jó estét kívánok! Köszöntöm a kedves vendégeket! Örülök, hogy ahhoz képest, hogy szeptember első hete van, azért elég sokan eljöttek a ma esti koncertünkre. Ez a 4 évszak koncertsorozat 6. koncert évada, és ez lesz a nyitó koncertünk, az őszi koncert. Ma este a nagy reneszánsz mesterről, Shakespeare-ről szeretnénk megemlékezni, hiszen 450 éve született. Olyan zeneszerzőktől válogattunk darabokat, akikre hatással volt a nagy művésznek az alkotásai. Szeretnénk úgy elszállítani, hogy úgy állítottuk össze ezt a programot, hogy ne csak zene legyen benne, hanem Shakespeare szonettek is elhangzanak majd. Úgyhogy a mai estén lesz segítségünk Béres Miklós színész személyében. Ő fog majd Shakespeare szonetteket felolvasni a zeneszámok között. A mai estén reneszánsz hangulat fog uralkodni. Annak ellenére, hogy kronológikus sorrendben megyünk majd előre az időben, mégis minden korban a maga zenei stílusának megfelelően, de azért a reneszánsz stílust próbálta előadni a 18. században is, és a modern korban is, majd meg fogják látni a ma esti zenében. Továbbra is ingyenesek maradtak a koncertjeink, köszönhetően annak, hogy a szponzoraink megmaradtak, helyi vállalkozók és a Dunaharaszti önkormányzata is ugyanúgy megtartotta az ígéretét, és továbbra is támogatja ezeket az előadásokat. Én remélem, hogy élvezni fogják a mai estét. Mindenkinek nagyon kellemes zenehallgatást kívánok! Azért, mert szellemet feszülve van. Csak egy vad és délceg ménesre néz. Ifjú Szilaj csikók seregletére. Miként szökel, fús, hangosan nyerít, mert hajtja a heves vér ösztöne. De halljanak zendülni harsonát. S hasson fülökbe olvadó zene, meglásd, miként állnak meg egyaránt. Szilaj szemök szerényé változik az édes hangerőtől. Épp ezért mondja a költő Orpheus felől, hogy fát, folyót, sziklát indítta meg, mert nincs olyan nyers, zord, dühös való, mit át ne alakítna a zene. Habár csupán kevés időre is. Ember, kiben nem létezik zene, kit meg nem indít édes hangvegyület, csel, hitszegés, s zsákmányolásra kész, kedélymozgási tompák, mint az éj, s pokol sötétek szenvedélyei. Ne higgy ilyennek. Halld, szól a zene.
aki zene vagy, miért bús a zene néked? Méz nem ront mézet. Kéj új kéjre vár. Miért szereted azt, aki kinnal éget? Miért fogadod gyönyörrel, ami fáj? Ha egybezsongó ütemek kimért frigye, összhangja bántja füledet, mint csak korhol, szelíden, amiért nőtlen te. Rossz a társas éneked. Halld, egymásnak mi édesen felelget, kölcsönös rendben s hitvesként a húr. Mint mikor férj, s a boldog nő, s a gyermek dala egyetlen dallammá simul. Szövegtelen dal. S dús egysége csak azt zengi, hogy magadban senki. Thank you.
Hányszor, zeném? Ha játszol a boldog fán, mely együtt zeng és mozog édes ujjaiddal, és a muzsika drót összhangját fülembe kavarod, hányszor irigylem, hogy puha kezedre gyors billentyűk ugráló csókja hull. Míg szegény szám, bár éretté szüretre, a vakmerő fa mellett csak pirul. Ó, szívesen cserélnék alkatot a táncos figurákkal, melyeket ujjad oly lágyan cirógat, halott fát üdvözítve élő száj helyett. Ha a kis szemtelennek így vigadnak, nyújts nekik csókra ujjad, nekem ajkad. Ha nincsen új, és mind volt már, ami van, de rászedi agyunk a képzelet, mely folyton újra tör, hogy kínosan megszülje a már megszült gyermeket. Oh, forgathatnák csak vissza előttem a napkörútját 500-szor az évek, hogy viszont lássalak egy régi könyvben, melyben először lett betű a lélek. Csak látnám. Hogy állt tűnt korok előtt szép alakot csodás épülete, hogy mi vagyunk-e jobbak, vagy ők, és a körforgás mindig ugyanaz-e? Ó, az biztos. Aki akkor írt dalt, himnuszával csak gyarlóbbat magasztalt.
Az vagy nekem, mint testnek a kenyér. És tavaszi zápor fűszere a földnek. Lelkem miattad örök harcban él, mint fösvény, kit pénze gondja öl meg. Csupa fény és boldogság büszke elmém, majd fél. Az idő ellop, eltemet. Csak az enyém légy néha, azt szeretném majd, hogy a világ lássa kincsemet. Arcod varázsa csordultig betölt, s egy pillantásodért is sorvadok. Nincs más. Nem is akarok más gyönyört, csak amit tőled kaptam, s még kapok. Koldus szegény, király gazdagon. Részeg vagyok, és mindig szomjazom. Hívő szemem vallása csalfa,
Legyen könnyem a tűz, mert mást szerethet. És ha nem fulladt meg eddig vízbe halva, hát tűzben égjen el, mint az eretnek. Őnála nincsen szebb. A napvilágnál nem járt külön, mióta a világ áll. Thank you.
Csak a sebetlen gúnyol így sebet. De csitt. Mi fény nyilal az ablakon? Ez itt kelet. És Júlia a napja. Kelj, szép nap. És az irigy holdat öld meg, mely már beteg és bútól sápadoz, mivel te, a szolgáló lánya szebb vagy. Ne légy cselédje hát, irigykedik rád. Az ő avid zöld vésztaszűz ruháját viselje a bolond, de nem te. Vesd le. Ez itt a hölgyem. Itt az én szerelmem. Ó, bár tudná, hogy az. Beszél, de nem hallom szavát. Se baj. Szeme beszél. Majd felelek neki. Vakmerő én nem hozzám beszél. Az ég két legtündöklőbb csillagának tán dolga volt, és megkérték, hogy szemével csillogjon addig, míg ők visszatérnek. És hogyha fönnragyogna a szeme, a csillag elsápadna fényes arcán, mint mécs a napban. És szeme az égen úgy égne, hogy minden madárka dallal köszöntené, azt vélve itt a hajnal. Most lehajtja arcát a kezére. Bár lehetnék kesztyű a kezén, hogy arcához érjek. Thank you.
meggondolom, hogy csak egy rövid percig teljes mind, ami nő és virágzik, és e roppant színpad csak olyat mutat, amit titkos csillagparancs irányít. Ha látom, hogy egy az ember s a növény, egy azon ég húzza föl, s rontja le, friss nedvben ragyog, lankad túl delén, és kopik Daliás emlékezete. A múlás eszméje mindig előragyogtatja legdúsabb tavaszod, melyben már küzd a romlás, s az idő, hogy mocskos éjbe fújts a szép napod. És küzdve az idővel, mely elragad, mert szeretlek. Én feltámasztalak. Csak a sebetlen gúnyol így sebet, de csitt. Mi fény nyilal az ablakon? Ez itt Kelet és Júlia a napja. Kej, szép nap és az irigy holdat öld meg, mely már beteg és bútól sápadoz. Mivel te, szolgáló lánya, szebb vagy. Ne légy cselédje hát, irigykedik rád. Az ő avít zöld vésztaszűz ruháját viselje a bolond, de nem te, festem. Ez itt a hölgyem. Itt az én szerelmem. Bár tudná, hogy az. Beszél. De nem hallom szavát. Se baj. Szeme beszél. Majd felelek neki. Vakmerő én. Nem hozzám beszél. Ég két legtündöklőbb csillagának tán dolga volt, és megkérték, hogy szemével csillogjon addig, amíg ők visszatérnek. És hogyha fönt ragyogna a szeme, a csillag elsápadna fényes arcán, mint mécs a napban. És a szeme az égen úgy égne, hogy minden madárka dallal köszöntené. Azt vélve itt a haj. Most az arcát a kezére hajtja. Már lennék kesztyű a kezén, hogy az arcához. Remélem, hogy sikerült visszaadnunk azt a hangulatot, amelyet mi képzeltünk el. Ennek a mai esnek volt egy tematikája, amit elfelejtettem mondani az elején, de talán jobb is, hogy nem mondtam, mert befolyásolta volna az önök gondolatát, érzelmét. Az első rész, ami kifejezetten reneszánsz zeneszerzőktől volt összeválogatva, ott olyan verseket gyűjtöttünk össze, ami a költő és a zene kapcsolatára
utal. És a második részben pedig, amikor már a romantikus zeneszerzőktől válogattunk, onnantól pedig olyan verseket szerettünk volna, vagyis olyan verseket gyűjtöttünk össze, ami a költő és a szerelem viszonyára utalt. Hát remélem, hogy a mai este a művészeknek sikerült visszaadni ezt a tematikát. Ha nem, akkor is remélem, hogy jól érezték magukat. Ebben az évben lesz még egy koncertünk. Ez november első hetének a péntekén lesz, de fogjuk majd hirdetni azokon a fórumokon, amelyiken tudjuk. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek, és remélem jól érezték magukat. Viszontlátásra!